Irányok a jógában. Amikor elkezdünk jógázni, leülünk a székre vagy a szőnyegre. Elképzelünk bizonyos irányokat, amiket a legjobb, ha végig az egész gyakorlásunk alatt megtartjuk, sőt még akár utána is, a mindennapokban. Ezek az irányok nem tévesztendők össze az irányzatokkal. Tehát az irányok a következők. Első a koponya és a csípőcsont nyúlik a végtelenbe. A koponya felfele, míg a csípőcsont lefele irányul. Így gondolatunkban nyúlik a gerincünk. Sőt, egy idő után a valóságban is. Második, valamint a végtagjaink ujjain is megnyúlnak. Harmadik, vállunk hátrafele és ugyanakkor kifele irányul. Így tágul a tüdőnk. Ha ezeket betartjuk, vagy legalább törekszünk rá, szabályosan tudjuk csinálni a gyakorlatokat, ászanákat.